Gyermek voltam én, járni se tudtam, de bármi szembe ért, egyből rúgtam. Emlékszem szobám falaira, s ajkam első szavaira. Ia, ia, hungáia. Később apám meccsre vitt a Puskásba. Ő 86 óta hitt a csodába. Álmot üldözött, de a gárda küszködött, a többség inkább széknek öltözött. 10 évesen már a kapu mögé szólított jegyem, s az apu megér. Daloltuk, s repült a sörös pohár, aki nem ugrál, az büdös bogár. Magyarország, hittük a gyorsan bekapott gól, csak altatás. Győzni fogunk, de ha nem marad a számolgatás. De akkor is zúgott, ha épp húzott az ár. Hajrá Magyarország! Sosem felejtem el, amiképpen először láttam őt az M4-en. Szemében csillogás, s az a német felfogás. Eljött a pálfordulás. Ekkor jöttem rá, mi az álmom. Ünnepelni büszkén, ha lelátom. Eladtam ökröt és bakot, tyúkot vagy hatot. Bözsi néni, jó napot. Szívem, mint vonatkerék zakatolt, ám az aréna mellett egy bácsika szól, hogy Palit a Hertha nem engedte el, s a jegyvásárláshoz már klubkártya kell. Magyarország, tudtuk, a stadion kívül is jól megy a szurkolás, s ha nem sikerül, jön az álomsorsolás. De akkor is zúgjon, amikor húz az ág. Hajrá Magyarország! Már a 82. perc, Bősén